Én Márta Marcell vagyok, apukám a Sarkadkeresztúri Egyetértés Vadásztársaságnál hivatásos vadász, és mindig szoktam vele kimenni a határba, és a vadászat is nagyon érdekel. Innen jött a vadhívásnak az megtanulása. Akkor az első síp az a tőkés réce hívó síp. Két fő hang van, bocsánat, három. Az üdvözlő, az amikor esznek, és a visszahívó. Ezt így lehet hallani. Akkor ez volt az üdvözlő hang, és jön most az, amikor esznek, akkor a hang. És a visszahívó hang. Jó. Akkor a következő a nagy lilik hívó. Ennek nagyon külön hangjai nincsenek. Ugye csak a lilik. Jó. És a következő az a dolmányos varjú. Ennek 4 hangja van. Az első az az üdvözlő, hogy itt vagyok. A következő az a harcra hívó hang. A következő az a visszahívó. Ez így van. És van még egy hang, amikor már a kis varjúk kirepültek a fészekből, de még a szüleik etetik őket, akkor az anyjuk ad ki 2 halk károgást, hogy jöjjenek a fészekhez, mert kaja van. Jó, és az utolsó, az aranysakálhívó. Ezt a nyelvemmel a szájpadlásomhoz kell tenni, és úgy bele kell fújni a levegőt. Ennek 2 hangja van. Az első az a magányos sakának a kereső hangja, a második az pedig a vészhangja. Ez volt a keresőhang, most jön a vízhangja. Jó. És még lehet ezzel a hívóval a vadpulyka tojónak a hangját utánozni. Igaz, az nincs Magyarországon olyan sok. Nagyon szépen köszönjük és gratulálunk nektek! Köszönjük szépen! Apa pedig a jósírást tudja utánozni. És bemutatja el nekünk. Sajnos most ott maradt a sík. Nem tudom bemutatni, de azt tudnám. Legközelebb. Vagy elszaladok érte. Ne szaladj el! Nagyon köszönjük, gratulálunk nektek! Köszönjük! Köszönjük szépen!